centivel hosszabb. Azt a kurva. De nem is itt. Nem, Hát lent, ugye? Aha. Ahol Pont fáj. ahol fáj. Igen. Helyzet? Jó volt. Meg vagy? Egyet roppantál. Szerintem volt az, hogy 25 is. Igen? Azaz. Azt! Igen. Ó. Az jó volt. Kemény, aha. Jó. De érzem is, hogy össze volt állva. Most jó. Lazít, lazít. Az, puska. Lazít, lazít. Ezek. Én berakom ide a kezem. Így, lazítsd el magad, teljesen engedd le a kezed. Könyökök előre. Jó, tudod előre a könyököidet? Úgy. Jó, lazítasz, teljesen. Laza. Azaz. Megint 3 centi. Ez itt a hátam volt? Ez megint a hátad volt, aha. Emel, húz össze. Így. Oké. Ez jól is esett. Ugye? Hú, ez nagyon jól esett. Kicsit forgolásszál, hajolgassál. Nézd meg, hogy érzed a hátadat. Ó, sokkal jobban. Jó? Eddig jó, ha? Na, király, örülök neki.